Jelen pillanatban a gyakorló iskolában vagyunk, a Utah Ring SC, Utah Ring Ökölvívó klubnál. Utahban alakult a kis Ring SC ökölvívó szakosztályunk 1991-ben. 91 óta Utahba edzettünk az óvoda helyiségében, az önkormányzat minimális segítségével, anyagi támogatásban részesített bennünket 91-től 15-20 ezer forinttal. És azért alakította meg ezt a kis egyesületet ott, hogy az ökölvívás ne halljon meg itt Somogy megyében. Már lassan 42 éve élek az ökölvívásban, ebből 15 évet sportoltam. Ahogy abba hagytam az ökölvívást, már akkor elvégeztem a testnevelési főiskolán, az ökölvívó edzői szakon végeztem. Kaposvári Dózsának annó voltam edzője, de aztán jött a rendszerváltás, az állam kivonult a sporttámogatásból, munkahelyet kellett keresni, de hogy ne szakadjak el az ökölvívásból, elvégeztem a bírói tanfolyamot. Most már 25 éve bíráskodom, azóta a AI-ba, illetve hát az Amatőr Világszövetség bírája vagyok jelen pillanatban is. Vannak, akik hobbi szinten járnak, vannak, akik majd versenyzők szeretnének lenni. A 50% azért jár, hogy mégis az életben úgy találja fel magát, hogy ne kelljen félnie, mégis megismerkedik egy olyan sportággal, amivel így szembe kell nézni, ami nagyon nehéz. Nem csak egy eredménycentrikus sporttal foglalkozunk, ahol csak azért hajtjuk a gyerekeket, hogy eredményt érjenek el, ismerjék meg az ökölvívást. Mindenkinek jót tesz, hogyha megtanulja az ütéseket, a védéseket, megtanulja a kapott pofonok elviselését. Pofont úgyis kapunk az életben elég sok. Régebb óta szerettem volna elkezdeni valami küzdősportot, így időtöltésnek, és megtetszett. Lejöttem egyszer-kétszer, és itt ragadtam, megtetszett nagyon. Hát kesztyűzünk, bemelegítünk, árnyékolunk, néha van játék is. Agresszió levezetésére nagyon alkalmas szerintem. A testnevelőkkel beszélgetve egyéb iskolákban mindenhol az agresszív gyerekekre panaszkodnak. Ide lejönnek, itt levezetik ezt az agressziót. Van egy 3 olyan tehetséges srác, akiből már most látszik, hogy nagy sportoló lesz belőle, van kitartása, van akaratereje, nem elég az, hogy valaki ügyesen mozog, hanem ahhoz sok minden lemondásról jár, és képes ezekkel a lemondásokkal együtt érvényesülni, és vannak srácok, akikből lesz, aki majd elér oda arra szintre, hogy már válogatott szintű, és ne talántán felnőtt, akkor megvan az esélye az, hogy a Süllős Vasas Sportklubba felkerüljenek majd Budapestre. Tehát egyelőre most ez a cél, hogy mi egy utánpótlásbázis vagyunk itt vidéken, és a fő szponzorunk pedig a Vasas, és mi majd oda fogjuk ezeket a gyerekeket irányítani.